Csomagjaim is megvannak. Nagyon vigyázom rájuk. Csomagjaimra. Jaj, ne így gyerek, jaj. Tudjátok, úgy elfáradtam, olyan messziről jöttem hozzátok. Hótákból! Képzeljétek el, mindig esik a hó. Állandóan esik a hó. Itt is mindig esik a hó? Igen! Tényleg, minden esik a hó. Meg aztán a szarvasaim is úgy elfáradtak. Alig bírták húzni a dámot, mert annyi gyerek jár ebbe az órába. Alig győztük összecsomagolni a krampuszokkal. Míg a kezüknek egy csapnivel meg akarnák enni a csokitokat. Nem engedtem, csak csomagoltak. Na, aztán elküldtem a madaraimat is. Már jó. Látjátok az öregség köhögöslik. Hogy elküldtem a madaraimat, hogy megnézzék, hogy milyen gyerekek járnak ide. Aztán csupa jót mondtak rólatok. Csupa jót. Aztán fel is írtam magamnak, de azt is mondták, hogy ti készültetek valami műsorra. Jó, én nagyon szeretem a verseket. Aztán jó lenne, ha mondanátok neki. Mondtok nekem el? Igen! Pláne, ha énekeltek is, ó, de nagyon örülnék. Énekelni is tudtok? Igen! No, hát akkor, hogy halljak? Szüsszitál, hulla-hó, hol késel még télapó? Láng együtt a só gyerek, várjon lesi léptedet. Annál ülni jó, átfázhattál télapó. Éred otthon itt magad, jöjj meg, rakd le zsákodat. Csevegd velünk, jót pihenj, így könnyítünk terheden. Nagyít, amit rejt a zsák, óvatosan menj tovább. Szívünk még ide vár, télapó, gyere már. Jöjj el, éljen a tél, tőled senki se fél. Annal meccsen az ág, öltöztess fel a fán. Hulljon rá pihe hó, szánkó siklani jó. Éli és Peti vár, télapó, gyere már. Nyíljon már ki a zsák, Anna szép aranyát. Kicsit sokan vagytok. Hangosan, mert rosszul hallok, tudjátok. Jön a télapó! A pék szitál, az ég szitál, havasan rád, havasan rétlisztes a tárgy. Kalács készül, esik a hó, nem csak erre jön télapó. Ahol jár, hópihe száll, hópaplan alatt a fűszál. Az őd is csak keresgélget, hol találna eleséget. Fagyosságra holló röppen, felőszárnyán szarva szökken. Jól is nyarga, a róka is fut, nem keresi meg a út. Nézd a mókus az udújába, kijönni, s vázol táncol, fák körül a hókeringe, messziről egy számcsilinge. Fenn a szánon ül téla
ahol megáll játék, halom, sorakozik asztalon. Csokoládé, szaladokat, kis okok, bababútor. Hát a padlón villanyvasok, kis vágányunk vannak. Eltűnik a domb mögött, pirinyófák háza között. Odakinn is vonat robog, füstfátyol messze lobog, szétterül a fehér tájon, oly szép, mint egy gyermek. Kinn is fenyő, benn is fenyő, sok gyerek szemén nevető. Néznek a szállongó hóra, úgy gondolnak télapóra. Jaj, de szép! Szantas húzza szélsebesen, télapók a szánkóját, szágull a nagy hómezőkön, el is hagy már 7 határ. Ajándékok szépen sorban, a hatalmas zsákokban, télapókat becsempészik a cipőves sútyomban. Sietős az útja nagyon, rövid már az éjszaka, várja őt az ablakokban, még sok üres kis csizma. Legyen, fiom, tájon, törzsön, mit fajáról, szőlőrigó, keret, erdők, mondtam a medvének, építessél kőfalat. Kongatom, résztárcámmal kongatom, nyúl, nyomadék, nánán, ücski, acski, ücski, ebből Kerek a káposzta, csipkés a levele, Visányi kislánynak nincsen szeretője, majd lesz még a káposztának boruló levele, lesz is még a Visányi kislánynak igaz hű szeretője. Víz, tiszta víz, terkelőbe tiszta víz, minek az a tiszta víz, ruhát mosogatni, minek az a tiszta ruha, beleöltözködni. Nagy Gergő, Szabina, Rendes Zsolti, Monika. Hullás! Égi úton fú a szél, huldogál a hó, nem bánja azt túlszakért, Mikulása. Várám melyek köpönyek, fúvad már a szél, nem hagy meg a jó öreg, míg a földbe él. Körülötte égi fák, rajtuk csillagok, rápástolt a holdvilág, fényesen ragyog. Lent a földön dalba fog, 100 és 100 harang, jó, hogy itt vagy Mikulás, giling, giling, garang. Ablakba tettem kicsikből, vártál, étterek, hoztál magyarok, jóságos, hogy hoztam, bizony hoztam én, hisz itt az idő, nem marad ma üresen egyetlen cipő. Anajodjék siangok sajadnak elé, mint bajang Mikuláš már a zsofejé. Jó, de szép volt, rólam szólt! Jaj, de Mérges ez a télapó, szakállából sűrű hullahó. Alsó gyerek, de hogy bánja ezt, hógolyóval mi csatába kezd. Ligerennek, majd megfagynak, de az arcuk oly vidám, csingi-lingi szól
Emesse, túl emesse. A télapó. Szálljon a hegyeken túl, felül búcsúztatták zsákját, tükrös meditón, vízirányok partnál. Medvek gyűjtöttek, tartelekkal lejtik, és alkon alkonyak küldött a földnő. Piros szemű mókusok, magyarolja csőrön, megcsendül a kicsi szám, csengője a csőrön. Itt van már az udvaron, toporog a hóban, telizsáki a tiéd, dúskálhatsz a jóban. Adjon! Isten füvet, fát, tele pincét, kamarát, békességet e házban, boldogságot családban. Pattan pajtás, pattan parkó, nézd csak nyílik már az ajtó, kint fejlekben hull a hó, takarít a szél a hó. Megrázza ő szakállát, úton nyomja széles vállát, remedió mogyoró, udvarít a szél a hó. Oly fehér a létalóna, mintha porcukorból volna, nagy fejekben hull a hó, takarítva tél a hó. Dillet dörmög a medve, nincsen neki jó kedve, alhatnék meg kiben van, jó lesz benne a barlangban. Loretta, Suhasanika, Adika már. Télapó. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy ember. Hófehér szakálla, akárcsak a kell. Játékokkal meg van rakva, hátán egy nagy puszton, hogy aki jó gyerek, abból annak is jusson. Dió, füge, alma, na meg aztán más is, mogyorófa veszélyből faragott virgács is. Sútba vele gyorsan, gyorsan, csihi-puhi virgács, minden gyermek igen jó, itt járt a Mikulás. Remélem is, minden gyerek jó. Hulla hó, mesebeli álom, télapó, zuzmarás, fújogál az álom. A kis nyúli gyerek, megbújik a földön, nem baj, ha hull a hó, csak vadász ne jöjjön, parányi ököszem, kukorog az ágon, vidáman csipogja, süt még nap a nyáron. Tamás, Beatrice, Ancsika, Bianca, Andika, Margertő. Hó érkezése. Megérkeztem Télországból, kisgyerekek, jó napot! Tudom, nagyon vártatok már, hogy múljanak a napok. Siettem is ti hozzátok, csengőszánon szaporán. Szikrálott a szarvas talpok, úgy volt az útborán. Számolatlan zsákom mélyén, nézzétek csak mennyi jó. Piros alma csokoládé, piros alma csokoládé, arandió mogyoró, na most tovább repülszálom, hószarvasom hoplom. Mi gyerekek, jó étvágyat mindenkinek, jó napot! Még ha én mondtam volna, pont így van. Volt Lőlemre egy almafa, én ezen a almafán vinni szeptem dél
is, hát ilyen szép műsor. Biztos sokáig tanulhattátok ezt, mind én értem. Sokáig? Igen! Gondoltam, hogy sokáig én meg se tudnám tanulni, tudjátok, mindig mindent elfelejtek. Azért, hogy mindig mindent elfelejtek, föl is írtam magamnak, amit a kismadarak mondtak rólatok, mert elküldtem őket. Mondtam már? Biztos, na, fölírtam, hogy mit mondtak, aztán most fölolvasom, jó? Na, első egy kislány, nagyon szeretem a kislányokat, meg a fiúkat is. Búza Ildikó, hol vagy Ildikó? Jaj, de szépen felöltöztetek! Én miattam öltöztetek fel ilyen szépen, de nem csak Ildikó, mindenki olyan csínos! Na úgy hallottam, hogy te csendes szófogadó kislány vagy. Szívesen osztod meg játékszereidet barátnőiddel. Nagyon helyes, jó szívűnek kell lenni mindig. De azt is csiripelték nekem ide a madarak, jó hangosan, mert rosszul hallok, hogy az óvodában semmi se eszem. Jaj, hát ez igaz? Nem szoktál itt tenni? Jaj, hát bizony pedig szerintem itt a szakásének biztos nagyon jól főzhetnek. Nekem is otthon télanyó szokott főzni, azért van ilyen jó nagy pocsakom, tudod? Én mindent megeszek, ám, csak az édességet nem, mert megfajva fogva. Na, megígéred, hogy megeszel az óvodában mindent, majd akkor adod nekem csomagot, jó? Megígéred, Ildikó? Jó? Megígéri ő, tudom én, hogy megígéri. Tessék! Szívesen! Maria Loretta! Majd ez szép neved van! Milyen szoknyája van mindenken! No, Loretta, te szívesen babázol! Gondoltam, a kis testvéredet is szereted ringatni, ugye őt is szereted ringatni? Hogy hívják a kis testvéredet? Zólik, a kisfiú! Óvodában ügyes napos vagy, és szépeket tudsz rajzolni. Na majd a jövőre eljövök, rajzolj le engem is, jó? Megígéred? Ó, de jó lesz. Szívesen. Dargai Viktória, másik szép kislány, annyi szép kislány van. Viki ügyes, barátságos kislány, szívesen segít társainak. Hát én úgy látom, hogy mindenki segít mindenkinek. Nagyon jó csoport. Foglalkozásokon szeret szerepelni. Súgták a manócskáim meg a modorok, akiket elküldtek. Szeret szerepelni, tényleg így van? Ó, hát akkor itt szíves. Farkas már! Szervusz már! Jaj, köszönt is hallottátok, köszönt! Na, úgy csiripelték a madarak, hogy te szépeket tudsz építeni, és nagyon szívesen odaadod a barátaidnak az otthonról hozott játékokat. Ha pedig ebben az óvodában annyi játék van, milyen jó lenne ez az én krampuszaimnak, csak tudjátok, mindent szétszednek, meg elrontanak, nem is vinnék nekik innen. De nagyon helyes, hogy otthonról elhozod a játékokat. Maradj mindig ilyen jó szívű, jó már? Tessék, ezért adok neked egy csomagot. Szívesen. Még egy márka, két márka, gazdikban. Ja. Márk, úgy hallottam, te nagyon ügyes kisfiú vagy. Foglalkozásokon főleg. Igen? Igen. Azért tudtad ilyen jól a dalokat, ugye? No, mindjárt gondoltam. Szót fogadsz az óvónéniknek, Dajka néniknek, és gyönyörűket építesz a barátaiddal. Tényleg, miket szoktál építeni? Várokat. Várokat! Legközelebb építs nekem egy házat, jó? Mert más olyan öreg, mint én vagyok, tudod, a házam, aztán már félek, hogy még baj lesz. Tessék! Indulát, Nóra!
Jaj, Nórika is, kislányok majdnem mind szoknyában vannak. Nórika, te nagyon ügyes, szófogadó kislány vagy, szeretsz rajzolni, babázni, szívesen vagy napos, igaz ez? Nagyon helyes, szívesen vagy napos, mert nálunk a krampuszok sose akarnak naposok lenni, mindig fáj a kezem, nekem kell megteríteni. Na várjatok majd, lapozok, csak már óvónéni segít. Úgy, el vagyok fáradva. Na, milyen Attila óvónéni? Huszár Attila! Kis csoportban volt egy huszár nevezetű leányzó. Csak nem a testvéred? Tényleg olyan szépen énekelt ő is, ahogy te. Látszik, hogy a testvéred. No, azt siripelték a kismadarat, hogy te gyönyörűen tudsz rajzolni. Mindenki olyan szépen tud rajzolni. Szépeket építesz. Foglalkozásokkal is sokat ügyeskedsz. Csupa jót tudtam rólad mondani, ennek nagyon örülök ám. Tessék, parancsolj! Énekel! Juhász, Anikó! Ó, szervusz, mindenki köszön nekem! Anikó, te már igazi nagy lány vagy, látsz, egy nagyra nőttél. A feladataidat mindig pontosan megoldod. Szépen beszélsz. Ez nagyon fontos, szépen kell mindig beszélni, gyerekek. Remélem az iskolában is ilyen maradt majd, mert tudod, jövőre van, majd oda is elmegyek az iskolába is jövőre hozzátok. Remélem ott is ilyen sok jót tudok majd rólad mondani. Tessék, parancsolj! Zsodit Beáta! Bellike! Azt hittem, hogy Bellike, biztos azért, mert így szoktak szólítani, ugye? Mindig elfelejtem, hogy mit írok. De nagyon szeretsz óvodába járni, és nagyon szereted a barátnődet. Hát ki a barátnőd, Bellike? Ildikó! Nagyon szép dolog a barátság. Szívesen segítesz a játékok elrendezésében, és nagyon ügyesen rajzolsz. Na, ez nagyon jó, hogy elpakoljátok a játékokat. Mindig el kell pakolni, jó? Köszönjük szépen! Ó, igen! Lakatos Bianca! Jaj, de szép masnik van, Bianca, nagyon szép. Na hallgass csak, mit írtam fel róla? Igaz, milyen jó itt az óvodában? Azt hallottam, hogy nem akartál óvodába jönni. Ha most képzeld el, ha nem jössz óvodába, akkor nem találkozol velem. Ó, rossz lett volna, ugye, ha nem találkozunk, mert szerintem nagyon rossz. Úgyhogy mindig gyere el az óvodába, jó? Pedig ugye szófogadó kislány vagy te. Az vagy? Tudom én, azért a föl. Tessék. Életem. Lázok Csaba. Ő nincs itt a szobában. Jaj, hát nagyon sajnálom, hát most kinek adjam oda ezt a majd itt veled és odaadjuk. Jó, majd óvónéni félreteszi, jó? Markó Zsolt. Ó, szép legény ez a Zsoltika! Azt csiripelik a kis madaraim, hogy te nagyon ügyes kisfiú vagy. A rád bízott feladatokat mindig pontosan megcsinálod. És szót is fogadsz az óvónéniknek. Így van? Szót is kell fogadni mindig ezeknek az aranyos óvónéniknek, ilyen szép műsort tanítottak veletek. Tessék! Ó, szíves óvónéniknek, lapozzunk már meg. Máté Szabina! Szervusz Szabina! Olyan ismerős vagy nekem. Nem találkoztunk tegnap az intézetbe, az iskolában? Tényleg? Most, ahogy... Szabina, azt hallottam, hogy szépen rajzolsz, meg festesz is. Foglalkozásokon hibátlanul megoldod a feladatlapokat. Továbbra is ilyen ügyes légy, jó? Tessék! Miskolci Mónika! Szia, Mónika! Mónika, te nagyon ügyes szófogadó kislány vagy, igaz? Ha, tudtam én. A játék időben is legkedvesebb elfoglaltságod a rajzolás meg a színezés. Hani mindenki szeret rajzolni.
Hát ez egy csodacsoport. Tessék, szívesen. Mizser Beatrix. No, neked is piros szoknyád van, tudod, nekem a kedvenc színem a piros. Látod, tiszta pirosban vagyok. Na, úgy hallottam, hogy te vagy az óvónéni helyettese. Ezt vettem is észre, mert olyan szép, hangosan mondtad a verset. Mindenben szívesen segítkezel a felnőtteknek. Foglalkozásokon is sok piros pontot gyűjtöttél. No, ez helyes, mert én is a piros pontot szeretem, a feketét azt nem szeretem, azt nem. Tessék, szívesen. Nagy Gergő. Szervusz Gergőkém, azt hallottam, hogy te nagyon szeretsz építeni, tényleg? Miket szoktál építeni? Várat! Mindenki várat szokott építeni. Majd amikor elkészítetted, szívesen játszol is ezzel a várral, ugye? Te szoktál benne lenni a kapitány a várba? Igen! Ó, nagyon deré! Szereted a barátaidat is? És te is szorgalmasan gyűjtögeted a piros pontokat. Nagyon szeretem én is a piros pont. Sokat gyűjtsék, jó? Na. Hola, Andrea. Ja, Herbusz Andikám. Még most kezdtél az óvodába járni. Tényleg? Ha bizony már nem is emlékszek rád, mikor tavaly itt jártam. És már is nagyon szeretsz ide járni, ugye? Hogy kitaláltam én! Szívesen főzöl babáidnak, és az óvónéniknek is kávét! Tényleg? No, tudjátok, én nem szeretem a kávét, mert így sem nagyon tudok aludni. Az a kávét ad nekem, hol jó, akkor pláne nem tudok aludni, tessék. De az óvónénik szereti, neki csak főzzél. Rendes Zsoltika. Szervusz Zsoltika, mert olyan bátor kisfiú, hogy mindjárt látom én azt. Azt hallottam, hogy nagyon szeret építeni. Itt mindenki úgy szeret építeni, te is, ugye? Hát, uram! Meg autózni is, meg a verseket is szereted, meg is tanulod szépen. Na az lényeg, nem csak szeretni kell, meg is kell tanulni, igaz? Na miért? Ilyen ügyes voltál, adok neked csomagot, jó? Zsuha Sándor! Elfogyott a kosaram, ennek szoktam legjobban örülni, mikor kiürül, van másik. Sanyika, te nagyon szeretsz óvodába járni. Tudod, hogy örülök, hogy ezt mondhatom? Vannak olyan gyerekek, akik nem szeretnek, de ugye milyen jó hely ez az óvoda? Azt tudom én. És úgy hallottam, hogy a rajzoddal a fogászati versenyen is nyertél. Tényleg? Hát akkor te nagyon szépen tudsz rajzolni. Hát ennek nagyon örülök. Tessék parancsolni. Figyelj, nem sokáig. Szita Dávid! Jaj, de szép nyakkendőd van! Tudod mi a baja? Hogy nem piros! Nekem piros kéne! De neked nagyon szép. Dávid, te nagyon sok érdekeset szoktál mesélni a fajtásaidnak, amit az iskolás testvérektől hallasz. Tényleg? A feladatokat elsőnek oldja meg. Halljátok, gyerekek? És méghozzá jól oldja meg, mert nem mindegy, hogy elsőnek vagyunk kész. Én mindig elsőnek lettem kész a matematikával, az sose volt jó. És ezért piros pontot kapsz. Na ennek nagyon örülök, ezért nézd, mit hoztam neked. Tessék! Igen, rengeteg tudom. Helyes! Tud, Adrien! Hát, szervusz, Adzsika! Te vagy az óvónénik másik segítője, ezt mindjárt láttam, hogy te nagyon szorgosan. Anyukának is szoktál segíteni. A foglalkozásokon pedig bátran és ügyesen szerepelsz. Tényleg? Ó, hát akkor kapsz egy csomagot. Köszönöm. De a többiek is nagyon figyelnek ám, ugye? Igen. Ó, hát remélem is, mert még nem mindenki kapott csomagot, tudják. Nézzétek, még mennyi van itt. Tóth Csabika. Képzeld el, nekem van egy nagy messzilátó. Olyan messzire látok vele, hogy az csak no. De most azon láttam én azt,
hogy te nagyon ügyes kisfiú vagy, szót fogadsz az anyukádnak, ha meg az óvónéniknek is nagyon helyes, nagyon helyes. Na meg a feladatokat is mindig megcsinálod, csomó piros pontod van, hát már több jót nem is lehet elmondani, nagyon ügyes vagy, szívesen. Tótima! Mennyi tót van ebbe az óvodában! Hol vagy, Timikém? Itt van hátam mögöttél a Hátam mögött ki, hogy várjam, mert megfordulok. Te vagyok, Timike? Nem is jól látok már, tudod. Timike, te ritkán járt az óvodában. Emese, ügyes nagy lány, egész napját rajzolással, színezéssel töltött. Tényleg? Mondták a kismanóim, meg a madaraim, mikor kérdeztem őket, és a munkáid szépek, tiszták, és a feladatlapjaid kiválóak, hibátlanok, nagyon ügyes vagy, tessék! Már nem sok van, gyerekek, nem sokára fel lehet bontani azt a csomagot, de még nem mindenki kapott, úgyhogy egy kicsit legyetek türelemmel, jó? Jó! Tóth Attila! Szervusz Attila, már alig bírta kívánni, hogy te is kapjál, ugye? Én is így lennék. Na Attila, te szívesen építesz, autózol, szeretsz rajzolni is, igaz? Na a feladat lapjaidat te is mindig hibátlanul oldod meg. Ha iskolába mész, te biztos nagyon jó tanuló leszel, tessék! Zimányi Tamás! Szervusz Tamáska! De szívesen segítesz a felnőtteknek. No, ez nagyon nehéz, mert a én rakuszai nem mindig segítenek nekem. Képzeljétek el, de Tamás, ő mindig segít a felnőtteknek. Szeret napos lenni. Elpakolod a játékaidat, meg odaadod a barátaidnak. Maradj ügyes, és mindig ilyen jó szívű, jó? Még mindig van nekem csomagom, Nagy Kristóf. Igaz, hogy Kristóf még nem óvodás, na de majd lesz, ugye? Szervusz, Kristóf! Kristófkám, úgy látom, neked meg vagyok kisibe. Tényleg? Ádám, mondjad már. Ój! És mit hoztam neked? Majd óvodás leszel? A Csöbbinek a neve ott. Nézd csak itt a csomagot! Odaadjuk mamának? Majd ön... mamának el van! Magunk vesszük el! Na, Dargai Ádámka, hol van? Picurika, jó! Hát majd te még sokára leszel óvodás, majd a testvéred odaadja neked, jó? Olá, Orsika. Olá, Orsika! Hol vagy, Orsika? Ajdika, vegyél! Nézd csak, ott van Orson. Jó! Na neki is milyen szép piros ruhája volt! Tessék itt a csomagot! Majd anya elveszi, jó? Suha Rihár! Jó! Egyre kisebbek jönnek! Tessék! Nagyon bátor legény! Rendes Dávid! Várjál, meg kettő is van. Ez a... Várjál, ez az övé. Tessék, egy Dávid! Más, te vagyok? Más, kettő is van! Jó, akkor a következő. Gajdos Alexandra. Gajdos Alexandra, jaj, de szép neve van! Te vagyok? Szép szőke. Jaj, szép szőke vagy! Jaj, de szép baba vagy! Itt a csomagod, látod? Mit hoztam Klausovics Noémi! Szia, Noémi! Hát a kegyidőján a testvére, Noémiba, ugye? Unokatestvére? Nem bolyod! Majdnem ugyanaz! Majd te is ide fogsz járni, ugye? Tessék! No, gyerekek! Majdnem kiürült a kosaram! De nem egészen! Mert ám én elfelejtettem el az óvó nénikről sem! Figyeljetek csak egy kicsit!
Álljatok, nyugodások egy picit, és Letyél, a bácsi megharagszik, és jövőre... Bizony, koppantok a botommal! Szerintetek koppancsátok? Jó tettem el, hogy hoztam az óvónéninek csomagot! Jó tettem? Igen! Nem hallom, tudjátok? Igen! Akkor megnyugodtam, mert azt mondták a madarak, hogy itt olyan jó óvónénik vannak, hogy na az csuda! Ezért aztán csomagoltunk egy kis, ezt már én csomagoltam, mert a Krampusok már végére nagyon... Katika óvónéni! Jaj, nagyon szép volt a műsor! Aztán Dorika óvónéni! Köszönöm szépen, Viktor, Erika Dajka néni. Na meg a Dajka nénit se hagyjuk ki! Hát Dajka néni is! Hoztam már Dajka néninek csomagot! Az jó dolog. Tessék, Dajka! Köszönöm szépen. Na gyerekek, ezt még odaadjuk óvónéninek, aki nem volt itt. Emlék! Na elfogyott! No ilyenkor örülök, mikor elfogy, minden elfogy! Aztán még megyek tovább, mert tudjátok, még mennem kell annyi helyre, ahova meg nem tudok el, oda berakom a csizmácskámba, majd este! Jó? Na szervusztok! Jó legyen!